lényege, hogy minden ujj külön mozog. Elkezdem a nagy ujjammal. 2 dobolok vele. Figyelj csak. 1, 2. Te is dobolj a nagy ujjaddal 2. Úgyhogy a többi maradjon lent. Aha, jó. Most a mutató ujjal is 2. Többi marad lent. 1, 2. Na, magasabbra. 1, 2. Középső ujj. Többi marad lent. 1, 2. Gyűrűs. Nehezek. 1, 2. Többi ne emelkedjen fel. Jó? És a kis ujj. Megint. 1, 2. Jó, most mindenki. Nagy ujj. Hadd lássam. 2. 1, 2. Mutató. 1, 2. Középső. 1, 2. Gyűrűs. 1, 2. Kis ujj. 1, 2. Nem is olyan egyszerű, ugye? Nem. De nem egyszerű volt. Na nézzük a másik kezet. Nagy ujj. 1, 2. Mutató. 1, 2. Kis ujj. 1, 2. Középső. 1, 2. Gyűrűs. 1, 2. És kész. Jó. Ügyesek vagytok. Le lehet egy kicsit rázni a kezed. Úgy érzed el, hogy jó. Nagyon-nagyon ügyesek vagytok. Ismeritek-e a hernyót? Nem. Mint állatot biztos láttatok már. Igen. És ki tudja, hogy a hernyó hogyan közlekedik? Te tudod? Igen. Na, hadd lásszunk. Képzeld, hogy én másfajtát ismerek. Mutasd meg. Én fogtam, Majdnem, nagyon ügyes vagy. Nagyon-nagyon jól mutattad, annyit változtatunk rajta, ugyanúgy hanyat fekvésből indulunk. A saron mindjárt sarokkal segítheted, viszont a váll az, ami neked nagyon-nagyon nagy segítségedre lesz. Jobb váll, bal váll, jobb váll, bal, jobb, bal. Jó, megnézzük? Na akkor gyertek. Jó? Hogy haladjunk is, mert így nem tudunk haladni, mert itt egymással vagyunk szinte. Megint 2 sort fogunk csinálni, maradtatok Ákos ebben a sorban, és ti 3 pedig ebben. De még talán úgy is lehet, nézzük meg, hogy hát, hogy elférünk itt egymás mellett, gyertek ide. Hanyagfekvésbe feküdjetek le, lábatok legyen itt, nézd csak, lábatok legyen itt, arra nem tudunk haladni, lábatok itt legyen a szőnyeg szélén, azaz, arra megyünk. Jó? Ide rakd a lábadat. Megpróbáljuk, hogy így, gyere át egymás mellé, így, egy soros vonalban. Jó? Hogy tudunk így haladni. Vágj egy kicsit menj lejjebb, légy szíves. Jó. Jó, akkor feküdj le, hanyagfekvés. Sarkaddal segítheted a mozgást, sarok, törzs és vár segíthet. Jó? És akkor figyelj, jobb vár, bal vár. Jobb húzd fel, azaz, és próbálj haladni. Sarkaddal segítheted a mozgást. Azaz. Azaz. Nagyon jó. Jobb vár, jól húzd fel. Jobb vár, bal vár.